alvó szegek a jéghideg homokban, plakátmagányban ázó éjjelek, égve hagytad a folyosón a villanyt, ma ontják véremet. Pirinszky János négy sorosával indítjuk a mai Kultúrcsepp különkiadását, nem véletlenül, hiszen a most következő beszélgetésben az ő univerzumában fogunk egy kicsit kutakodni. Pirinszky János 100 évvel ezelőtt született, és 40 évvel ezelőtt halt meg. A 20. századi magyar irodalom egyik legjelentősebb alkotójáról beszélünk, és fogunk beszélgetni. Köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat, Tompa Gábor és Viski András, és azt is, hogy kalauzolnak bennünket Pirinszky költészetében. Üdvözlöm. Mi köszönjük a meghívást, megtisztelő. Köszönjük a meghívást. Úgy tűnhet, hogy a legkönnyebb utat választottuk ahhoz, hogy megközelítsük Pirinszky költészetét és Pirinszky világát, mert talán a legismertebb négy sor hangzott el tőle. De azt is tudom, hogy több száz oldalnyi dolgozat, sőt irodalmi mű is született ennek a műnek az elemzése kapcsán. Vannak, akik a krisztusi keresztrefeszítést látják benne, mások pedig pont ellent mondanak ennek. Önöknek mit jelent ez a négy sor, ez a jól ismert négy sor? Azt hiszem, hogy ez a négy soros, ami a Harmadnapon című kötetében jelent meg Pirinszkynek, tartalmazza minden elemét annak a fordulatnak, ami a Pirinszky lírára jellemző, és ami 44 körül következett be. Ez a fordulat tulajdonképpen Pirinszkyt eltávolította a nyugatos és újholtas tradíciótól, eltávolította a formának, a vers formának, a kötött formának a művelésétől, és egy sokkal szálkásabb, egzisztenciálisabb gesztus vers irányába vitt el. Tulajdonképpen, hogyha ezt a négy sort vesszük, akkor azt látjuk, hogy az első sorban az emberi szenvedés, mint passió jelenik meg, a passió a Krisztus szenvedése párjaként értelmeződik. A második sorban a kultúrának ez az üressége, elmagányosodása, vagy legalábbis ennek a veszélye mutatkozik meg, hiszen ez a kultúra, ez a nagy nyugati kultúra nem tudott bennünket megóvni azoktól a szörnyűségektől, amelyek a második világháborúban, illetve a nyugati és keleti diktatúrák koncentrációs táboraiban végbe ment. A harmadik sor, az égve hagytad a folyosón a villanyt, a tanúságtétel nehézségének az emblematikus szituációja, hogy kik is tulajdonképpen a valódi tanúi mindannak, ami történt, és hogyan lehet ezt a tanúságot beteljesíteni, hiszen ez a tanúság tulajdonképpen teherként nehezedik ránk. Egyébként azóta is a negyedik sor, meg az anonim szenvedésnek a kérdését veti fel, hogy ma ontják véremet, de ki az, aki látja ezt, szégyenkezik-e valaki érettünk vagy miattunk, hogy Kertész Imrét idézzem Kafka nyomán egyébként. Ez a négy sor olyannyira emblematikusan felmutatja a második világháború idején és után bekövetkezett törést a nyugati gondolkodásban, hogy mindannyian betéve tudjuk, és ez egy csoda tulajdonképpen, hogy betéve tudjuk ezt a nagyon is elvont, de elképesztően mélyen átélhető gyönyörű képét annak a kultúrának, ahova jutottunk. És ezért is köszönöm Gábornak, hogy tolmácsolta ezt a négy sort, mert ezért is nehéz mondani, ugye?
Igen, hát nehéz, mert nem nincs, tehát rengeteg, nagyon sokféle interpretációja lehetséges ennek a négy sornak, de megkerülhetetlen, amit András mondott, hiszen benne vannak valóban a Pilinszky líra elemei. Egyrészt az, hogy az emberiség történetét szenvedés történetnek fogja fel és láttatja Pilinszky. Másrészt nézzük meg a tárgyi világot egy kicsit közelebbről. Ez a négy sor ugye négy külön mondat, mintha nem volna köze egymáshoz tulajdonképpen az, hogy pontot tesz minden mondat végére. És hát ott van az alvó szeg, ugye az egyrészt ugye a keresztrefeszítésnek egyik fontos eleme, a fölszegzés a keresztre, ugyanakkor utal egy másik Pilinszky tárgyra, ami visszatér, a mészárszékeknek a kellékeire, a kampóra, ami később ugye a szegre is akasztanak, a kampóra is akasztanak. Ő azt mondja, ne a lélegzetvételt, az ihálást, a kampó csöndjét azt figyeld, mondja egy adott pillanatban. Tehát itt van egyfajta feszültség, egy várakozás. Ez, vagy mikor hideg a homok? A homok, ami lehet a Szentföldé, lehet a holttengeri homok, de a homok igazából éjszaka hideg, amikor sötétség van. És ez a sötétség lehet, mikor van igazából sötétség az emberiség, ha a szenvedés történetet nézzük, vagy az egész emberiség történetét. A teremtés pillanatában ugye sötétség, éjszaka van, és aztán nappal. Tehát ez a fajta magunkba szállásnak a lehetősége, ez a sötétség, és a másik nagy szombat, ugye, a feltámadás előtti, a keresztre feszítés utáni sötétség, amikor az a csend, ami bekövetkezik a botrány után, hiszen botrány a keresztre feszítés is, és ezért szent, ahogy ő azt mondja, hogy a második világháborúról, a lágerek világáról, Auschwitzról, hogy mindez, ami megtörtént, botrány, amennyiben megtörténhetett, és kivétel nélkül szent, amennyiben megtörtént. Vagy a plakát magányban ázó éjjelek, ott is éjszaka van. Esős idő, éjszaka, és ahogy mondja András, a plakátok már nem közölnek. A plakátok nincs kinek szóljanak, tehát nincs ember a közelben, akinek, vagyis a művészet kinek szól, kit szólít meg, ugye? És az égve hagytad a folyosón a villanyt, mind a mellett, amit András is elmondott, hogy a tanúságtétel, Pilinszky önmagát, tehát ő úgy fogalmazza meg, hogy a költői attitűd legfontosabb eleme, vagyis hogy az, hogy ő tanúságtevő. Éppen ezért beszél később erről a mozdulatlan elkötelezettségről, a engagement immobilről, amelyet párhuzamba hoz a vadásznak azzal a megfigyelésével, hogy figyeli, figyeli, nagyon hosszan nézi azt a pontot, amit aztán leír, vagy amit tehát, hogy ahhoz, hogy Pilinszky költészetét mondjuk értelmezni tudjuk, valósággal a tekintetét kell követnünk. Tehát ugyanazt kell néznünk, amit ő, nem biztos, hogy ugyanazt fogjuk látni, de ugyanazt fogjuk tenni, mondjuk. Tehát ez a harmadik sor, a égve hagytad a folyosón a villanyt, ugyanakkor, emlékezzünk, a Kátszett oratóriumban azzal fejeződik be, hogy felgyúlnak azok az égők, amelyek felgyúlnak a lágerekben is. Tehát, hogy ez is benne van, rendkívül sokrétű. Ez a négy sor is, mint a teljes Pilinszky költészet. Ma ontják véremet. Tehát ez benne van ebbe az a botrány, és ezt egyébként mi Andrással sokat beszélgettünk, amikor én a Tanítványok című darabját rendeztem, hogy amennyiben nincs feltámadás, vagy nincs új szövetség, aminek a lényege ugye a feltámadás és a az örök élet, akkor az egész történelem tulajdonképpen egymás keresztre feszítésének a története. Tehát a vérontás, amiben benne van ugye ez a fajta állati
megalázottság, kiszolgáltatottság, a mészárszék, a vágóhídak, a vágóhídra vitt állatoknak, a lefejezésre váró áldozatoknak a lehetősége, a maontyák vére, mert persze itt másról is van szó, a krisztusi vérről is van szó, amiből aztán ugye iszunk, és így a megváltás, tehát az üdvösségünket, vagyis az szent áldozásnak a vére is ott van. Milyen érdekes, hogy mindezt bele lehet foglalni ugye a botrány szóba, tehát Pilinszky is ebben fogta meg, ami mögött ott van a félelem, ott van a szorongás, és hát nyilván mindez a láger élményen alapszik. Bármint tudjuk, ő nem volt fogoly, hanem katonaként volt jelen a II. Világháborúban, de hogy megpecsételődött az ő sorsa is azzal az élménnyel. Mert hogy az emberiség bűnét, hát mint egy magára vette emberi sorsként, és az ő univerzuma teljesen megváltozott onnantól kezdve, és nyilván mindenkié, tehát más univerzuma is. Mi az az irány, amit mutat Pilinszky, amit itt Gábor is megfogalmazott, hogy arra nézzünk, mi az, amit mutatni próbál, milyen az ő univerzuma, hogyan, miként láthatta a világot, mire figyelmeztet bennünket? Tehát Pilinszky tulajdonképpen azt hiszem nagyon fontosnak tartja, azért ír egyfajta több, van az Árszpoétika helyett című írása például, és nagyon fontosnak tartja, hogy pontosan értsük azt, amit ő mondani akar, hogy merre irányítja a tekintetét, hogy elindul ugye abból a mondatból, hogy Auschwitz ma múzeum, de tulajdonképpen meghatározza az egész azután következő történelmet, a 20. század második felét, a 21. századot tovább, hiszen azt írja, hogy a leghétköznapi tárgyaink, cipők, szemüvegek, asztal, szék, bádok, kanál, bádok, csupor, ugye azon túl, hogy puszta funkciójukra degradálódtak, mégiscsak ezek a század betűi, az ütések és kopások, ezt mondja ő. Tehát gyakorlatilag valamilyen módon magáéva téve Adornónak azt a megfogalmazását, hogy Auschwitz után nem lehet verset írni, nincs költészet, és érdekes módon, paradox módon a Pilinszky líra éppen az auschwitzi botrányból, éppen ebből a század végsőkig fokozott erkölcsi negatív értelemben, erkölcsi tapasztalatából táplálkozik, és gyakorlatilag, mert hát beszélhetünk arról, és fontos is beszélni, hogy ő katolikus költő, hogy ő tulajdonképpen mit jelent ez? Elsőrendben nem irányt mutat, hanem iránytalanságot mutat. Elsőrendben azt mutatja, hogy eltűnt ez az irány, hogy a kultúra egésze, gondoljuk csak meg, egy olyan nemzedékről van szó, költőkként, meg íróként, akik a nyugati kultúrát tekintették a maguk tájékozódási pontjának, és pont ez a nyugati kultúra omlott össze Auschwitzban, Harmákban, Ravensbrückben, a Ravensbrücki pasióra gondoljuk a Harmadnapon című versében. Az iránytalanságnak a feltérképezése, meg egy rendkívüli kulturális feladat. Az a Kertész Imre, akire az előbb is hivatkoztam, a stockholmi beszédében, amelyben egyébként hivatkozik Pilinszkyre, és Pilinszkyt, mint tulajdonképpen saját hagyománya is megjelöli, ami külön érdekes, hogy egy keresztény hagyományt is beemel elképesztő nagy vonalussággal ebbe a diskurzusba, holott éppen a kereszténység kultúrán belül történt ez a botrány. És mi ez az iránytalanság, amire utal Kertész is, hogy elveszítettük a szavaknak a jelentését. Mit jelent az a parancsolat, hogy ne ölj?
ugye Auschwitz után, mert meg általában a koncentrációs táborok után csak annyit jelenthet, hogy aki erős, az másképpen értelmezi ezt a parancsolatot, aki meg gyönge, az meg egészen másképpen értelmezi ezt a parancsolatot. Mit jelent az iránytalanságról beszélni? Az, hogy mozdulatlanná tenni a történelmet, a mozdulatlan elkötelezettség is, amit ő a francia új katolikus filozófusok nyomán használ, azt írja le, hogy nem tudunk milyen irányba menni, át kellene élni saját történetünként azt, ami történt. Így aztán Pilinszkinek is az egyik kulcs szava a katarzis. Egyébként nem csak az övé, hanem a Kertész Imréjé is. Mindaddig, amíg nem éljük át saját történetünként, ugye a katarzisnak az a feltétele, hogy saját történetünként éljük át az, ami végbe megy a szemünk előtt. Tehát ez az egyik, az iránytalanság. A másik nagyon nagy kérdés ennek a költészetnek, amivel egyébként Pilinszky végig küzd, az az, hogy hogyan mondható újra a bibliai elbeszélés? Az új szövetség, amire Gábor rá is fogalmazott korábban. Hogyan mondható ez újra? Hiszen az új szövetség az az erőszakmentességnek tulajdonképpen az evangéliuma vagy nagy kinyilatkoztatása volna, hiszen Isten az új szövetségben úgy ítél, hogy ő maga hal bele az ítéletbe. Tehát az ítéletnek egy egészen másfajta értelmezése megy végbe, amennyiben az igazsághoz, ugye Jézus nyilatkoztatja ki magáról, hogy én vagyok az út, az igazság és az élet, tehát az evangéliumban egy olyan igazság kinyilatkoztatás megy végbe, aminek a nyomán élet születik. De mi is történt akkor tulajdonképpen velünk? Hogyan mehetett ez végbe? Ugye emblematikus azért az, hogy Pilinszky bevonult katonaként a saját hátizsákjából kidobja a Romain Rolandnak a Dantéról írt darabját. Tehát, hogy mi ez az egész isteni színjáték akkor? Pilinszky minden esetre a liturgiában találja meg ennek a rituális formáját, és egyre inkább egyébként közeledik a színházhoz. Úgy érzékeli, hogy a kultúrában létre kellene hozni azokat a rituális tereket, ahol közösen átélhetjük mindazt, ami velünk történt, hiába nem történt velem, mégis, mint hogy a kultúrával történt, velem is történt, és történik folyamatosan. És egyre inkább tulajdonképpen tájékozódik ebbe az irányba. Az ő iránya az evangéliumi esztétika, ami körül megint csak meglehetősen súlyos viták vannak, hogy mit is ért Pilinszky ez alatt, mit is érthetünk ez alatt, mert hogyha a szeretetről beszélünk, hol volt az a szeretet? Hova tud eltűnni? Az Urbi et Orbiban mondja a legvégén, hogy ugye ott egy pápa haláláról van szó, aki végül nem hal meg és életben marad, és az utóda hal meg, aki át kellett volna, hogy vegye az ő helyét, tehát a fekete pápa hal meg, és a fehér pápa marad életben. Valami ilyesmi van, hogy van pápátok, ahogyan sohasem volt tulajdonképpen, ahogyan istenetek is úgy van, hogy valamilyen értelemben sohasem volt. Tehát ez az Isten
isteni abszencia, hogy visszavonja magát a történelemből. Vajon valóban visszavonta-e magát a történelemből? De hát akkor ő az univerzum életét a nagy péntek délután, ugye a nagy sötétség, és a feltámadás hajnala közé helyezi. Ott helyezkedünk mi most el, abban a reményben, hogy a feltámadás valóságossá válik a mi életünk számára is. Úgy fogalmaz, hogy hazátlanok a szavaim, akinek nincsenek szavai, annak csöndjei vannak. A csönddel lehet a legjobban elmondani a nagy dolgokat, a botrányt csak a csönddel lehet a legjobban kifejezni. Mi tudott számára lenni a biztos pont? Tehát, hogy ebből tudott a kilátástalanságból tudott építkezni? Ebből született ez az életmű, amelyet fejtegetünk akár itt a mai beszélgetés során is? Tehát a biztos pont az, amit néz tulajdonképpen. Tehát ami nem könnyű feladat, ugye, mert ugyanezt mondja tulajdonképpen az ihletről, a költői, tehát ő mit mond például, hogy az ő hite milyen? Azt mondja, hogy aki hisz a keletkezésben, az hisz a teremtésben is. Amikor költői módszerről mondjuk így beszél, akkor azt mondja, hogy mindig a semmit kell megcélozni, mert a semmiből keletkező valami az maga a teremtés, az alkotás mondjuk így, a teremtés, az túl igényes szó egy költő szintjén. És amikor tehát erről az evangéliumi esztétikáról beszél, akkor nekem is egyik első, ami eszembe jut, amit András nagyon szépen megfogalmazott, és ez maga a színház, hogy saját történetünkként élni át, nem eljátszani, élni át azt, ami történt, és ez a lényege. A színház tulajdonképpen állandóan újra játsza az evangéliumot, vagy a passiójátékot. És a versről, és tulajdonképpen a színházban is van ennek megfelelője, mert ő azt mondja, hogy a költő, a versírás az folyamatos ima és gyónás. Ami nagyon, itt a csendnek a szerepe nagyon fontos, de ugyanakkor egy borzasztó nehéz önvizsgálatnak is a szerepe. Tehát az őszintesség, a jelenlét kérdése, az ottlét kérdése. Hogy van, Grotowski beszél a gyónó színészről, ugye? Tehát az most mit mond a bűnről például, mert gyónni a bűneinket szoktuk, meggyónni a bűneinket, és megbánni, mert bűnbánat nélkül nincs feloldozás sem. Azt mondja Pilinszky egy adott pillanatban, egy adott vers utolsó sorában, hogy bűn az, aminek a nyomát is sikerül eltüntetni. Hát ebben benne van ez a fajta botrány. A botrány az nyilván ez a folyamatos gyilkolás, amit tulajdonképpen ez a vágóhídi esztétika is, hogyha úgy vesszük, hogy ez a véget nem érő, ez az emberiség története sajnos. Tehát, hogy ebből hogy lehet eljutni a szeretet, nagyon nehéz eljutni persze. De az magunkkal kell kezdeni mindig, ez a fontos, hogy a színházban is, és arról nagyon sokat beszélgettünk mi Andrással, hogy soha nem érvényes színház, vagy nem elég bátor színház az, inkább gyáva színház, amikor valamire mutatunk, és azt mondjuk, hogy tehát, hogy áthelyezzük a felelősséget valami külső jelenségre, és úgy teszünk, mintha nem volnánk részei a történetnek. Pilinszky János mindazonáltal nem beszél biztos pontról, ő mélypontról beszél, sőt a mélypont ünnepéjéről beszél. Mi is a Pilinszky költészetében ez a mélypont, először is a nagy nyelvi átváltozása Pilinszkynek, ami azt jelenti, hogy a harmadnapon versei, a legnagyobb versek tulajdonképpen már benne vannak a harmadnaponban. Gondoljuk meg, hogy benne van az apokrif,
benne van a Jelenések 7. részéről írt verse. Mi is ez a mélypont? Ő azt mondja, hogy mi magunk is, Simon Weil filozófust idézve, latrokként a tér és idő keresztére vagyunk feszítve. Ami egyrészt azt mondja, hogy latrokként vagyunk oda feszítve, tehát fölfeszítve függünk, mondja ő ezen a kereszten. Többször idézi, egyébként többféle kontextusban idézi ezt a mondatot. Azt mondja, hogy bűnösökként vagyunk ott, de olyan bűnösökként, akik kiálthatunk. Ugye, mert a Szent Lator kifejezést is használja, ugye éppen a Törőcsik Marinak idézett fantasztikus versében. Tehát a kiáltás lehetősége megadatott számunkra. Ezt azért fontos hangsúlyoznunk, mert csend absztrakt módon nem létezik. A csendet meg kell teremtenünk, a csendet a zene teremti meg, vagy a csendet a jelentéssel bíró szó teremti meg. Mi különösképpen olyan civilizációban élünk, amiben a csend lehetetlen, a csendet otthon is a zenével teremtünk meg, nem azzal, hogy mindent kikapcsolunk. Ellenkezőleg a csend tehát az egy aktivitás, nem egy passzív állapot, hanem egy nagyon erős, aktív állapot. Pilinszky ezért nagyon sokat van csendben, nagyon keveset ír, verset legalábbis nagyon keveset ír, és ezek a versek tulajdonképpen ilyen nyelvi gesztusok, szálkák, olyan, minthogyha egy liturgia a darabjaira széthult volna, a cserepeire széthult volna, és ezeket a szilánkokat rakja össze egy olyan képé, ami még mutatja az ember univerzális jelenlétét a világban. Gondoljuk meg, hogy tulajdonképpen egy porszeméről beszélünk, hogyha a világ univerzális kiterjedésére gondolunk, de mégis ez a botrány az ember jelenlétével, az emberért és az ember tevőleges cselekvésével jött létre. Pilinszky botrány szava a Pálapostól van, ő a kereszt, Pálapostól beszél a kereszt botrányáról. Ugye ez folyamatosan velünk van, de mi magunk vagyunk ezen a kereszten. Tehát éppen azért azt gondolom, hogy a csöndre, mint aktivitásra gondoljunk, nem elnémulásra, hanem a dolgok lehető legpontosabb megnevezésére. Ezért van szükségünk hosszú csöndidőszakokra, vagy szükségünk van arra, hogy énekeljünk. Szükségünk van arra, hogy egészen másfajta kifejezési formákat keressünk, és arra is szükségünk van, hogy ebben ne egyedül legyünk, hanem hangokat halljunk, és a saját életünknek a jelentésére törekedjünk. A biztos ponttal kapcsolatosan még felolvasnék egy rövid részletet egy Pilinszky egyik napló töredékéből, aminek az a címe, hogy Magamnak, és itt csak három mondatot olvasnék. Isten az egyedüli realitás. A realitások világa ebből alig őriz valamit. Istenbe helyezkedni, szakadatlanul imádkozni. Bűnünk a legnagyobb veszélyünk és legnagyobb lehetőségünk. Tehát itt mennyire biztos pont, de ez biztos, hogy ő Isten tartja az egyedüli realitásnak. Hát az, hogy nyilván úgy biztos pontunk-e, gondolom ezt
mindenki maga dönti el. Ugyanakkor... Ez a legbizonytalanabb ez a biztos pont. Legbizonytalanabb biztos pont. mert mozgásban lévő pont, mert hogy nem tárgyiasítható. Tehát amint tárgyiasul, a mámoros pusztításokat visszük végbe Istennek a nevében. A mámoros pusztításokat visszük végbe akár a szeretetnek a nevében is, hiszen látjuk, hogy az emberírtások, emberiség megváltó projektek is voltak mindig. És ebből lesz aztán ugye a bűn, amely megbocsáthatatlan, vagy amely ide vezet, amelyet végül is Pirinszky is magára vett. Én azt mondom, hogy hallgassunk meg most egy verset tőle, idézzük meg őt így módon, Harbach 1944, Viola Gábor előadásában. Újra és újra őket látom. A hold süt, és egy rúd mered, s a rúd elé emberek fogva húznak egy roppant szekeret. Vonják a növő éjszakával növekvő óriás kocsit. A testükön a por, az éjség és reszketésük osztozik. Viszik az utat és a tájat, a fázó krumpliföldeket, de mindennek csak súlyát érzik, a tájakból a terheket. Csak szomszédjuk esendő testét, mely szinte beléjük tapad, amint eleven rétegekben egymás nyomában inganak. A falvak kitérnek előlük, és félreállnak a kapuk. Elébük jött a messzeség, és megtántorodva visszafut. Térdig gázolnak botladozva facipőiknek alacsony, sötéten zörrenő zajában, mint láthatatlan avaron. De törzsük már a némaságé. Magasba mártják arcukat, feszülten, mintha szimatolnák a messze égi vájukat. Mert fogadásukra már készen, akár egy megnyíló karám, kapuit vadul széttaszítva, sarkig kitárul a halál. Pirinszky lírájában a 20. század több jelentős életérzése is megjelenik, tehát ugye, ahogy itt már szó volt róla, az elidegenedés, a félelem, ez a szorongás, és hát nyilván emögött ott van a lágerélmény, amely mindent megváltoztatott az ő világában, az ő költészetében. És emellett még van egy nagyon-nagyon fontos vetület, amelyet szintén érintettünk már, ugye a hit, a vallásosság. És azt írják róla, hogy Pirinszky abban különbözött más vallásos szerzőktől, hogy ő a hitet, mint élményt, mint érzést, hát összegyúrta az ő filozófiai értelmezéseivel, egyáltalán az ő világnézetével, az intellektusával. Mit jelent ez pontosan? Tehát, hogy mit jelent az ő hite, mit jelent az ő vallásossága? Hívő vagy istenkereső volt? Vagy lehet egyben Pirinszky? András, hogy látja? Ő azt mondja magáról, hogy költő vagyok és katolikus, amit sokan úgy értelmeznek, hogy katolikus költő, de hát akkor ő ezt így fogalmazta volna meg. Inkább arra hajlunk, hogy ezt a kettőt elválassza egymástól. Ebben az az állítás jelenik meg, hogy a költészete nem szolgáló leánya az ő katolicizmusának, az ő hitének. A költészetben ő ember a maga hitével, a maga kételyeivel, az Isten jelenlétével, az Isten hiányával, azzal, hogy ő maga az emberiségnek és önmagának ezt a szenvedés terhét akarja
mindegyre átélni. Itt van egy nagyon fontos apúriája ennek, amit Pilinszky János a Merénylet című híres-híres sok vitát kiváltó kétsorosában fogalmaz meg, amit nagyon sokan persze idéznek és értelmeznek, megtörtént, holott nem követtem el, és nem történt meg, holott elkövettem. Megtörtént, holott nem követtem el, és nem történt meg, holott elkövettem. És minthogy ez a holokauszt haláltáborok nézőpontjából értelmeződik sokak számára, úgy nagyon nehezen fogadható el az a kijelentés, hogy nem történt meg, holott elkövettem. Ezt az apóriát egyébként a korábban emlegetett stockholmi beszédben értelmezi maga Kertész Imre is. Most én ezt az apóriát az istengyilkosság nézőpontjából értelmezem, hogy megtörtént, holott nem követtem el, mert történeti értelemben nem voltam ott, nem voltam jelen, és nem történt meg, holott elkövettem, mert a feltámadás fölül írja ezt az egész merényletet, ahol ő maga mondja, vagy ezt az egész botrányt. Na most a Pilinszky hite, azt hiszem, hogy a megbocsátás és a feltámadásnak a hite, de ő nagyon sokszor ír arról, és itt szóba kell hoznunk a Pilinszky prózáját, nagyon sokszor ír arról, hogy ez nem bírja áthatni a kultúra egészét. Pilinszkyben van egy nagyszabású naivitás, egyébként, mint sok alkotó emberben akkor, beleértve Beckettet is, az abszurd nagy mesterét is, hiszen akkor, amikor a Schiller Teaterben rendez Németországban Beckett, azt a mondatot írja le a naplójában, hogyha ez nem tisztítja meg őket, akkor semmi sem. Micsoda? A Godóra várva? Vagy a játszma vége? Ez az a korszak, mikor ő már elkezdte rendezni a saját darabét. Hogyan tisztíthatna meg a színház egy kultúrát? Én ezt meg nagyszabásúnak tartom. Azt hiszem, hogy ebbe is bele kell buknunk, hogy lássuk azt, hogy a mi alkotás nem alkalmas arra, hogy megváltson bennünket. Pilinszky megint csak a naplójában, ugye, a totális vers megírásának a lehetőségében bízik. Az, ami már nem vers, és az, ami már az életünket mondja, és amit mi megélünk, már túl van a szavakon. Ez a megbocsátásban való részesülés, ez a nagy-nagy témája ennek a költészetnek és életműnek tulajdonképpen, az nem csak a bocsánat kiszolgáltatásán áll, hanem a bocsánat elfogadásán is, és most visszautalok arra, amit Gábor mondott korábban, megbocsátani nem lehet csak bűnt. Tehát a bevallott bűnt lehet megbocsátani, és Pilinszkynek ez a kitartott hangja tulajdonképpen mégiscsak abban a küzdelemes reményben születik meg, hogy de hát van-e mit megbocsátani? Van-e mit megbocsátani a megváltónak? Hiszen a Szent Lator, ahogy ő mondja, ez az ő kifejezése, ez a gonosztevő, úgy részesül bocsánatba, hogy fölkiált, hogy ő nem érdemli meg ezt a bocsánatot. És Jézus ezt olyan erősen megérinti, hogy nem csak azt mondja neki, hogy üdvözülsz, és a paradicsomban leszel, hanem azt mondja neki, hogy velem leszel. Tehát valamiféle plusz közelséget kínál fel neki. Az a hit, ami nincs
a kételj vagy az elveszettség szomszédságában, az lehet, hogy csak bálványimádás. Nagyjából ezt üzeni Pilinszky. A hit az egy folyamatos feladat, az önmagammal való megküzdésnek a feladata, a Krisztus jelenlévő közösségének a megélése és ennek a szétragyogása. Amit András mondott, én azt nagyon fontosnak tartom Pilinszky hitéről beszélve, ezt a különbségtételt, hogy katolikus és költő, vagy költő és katolikus. Lehet katolikus költőnek is mondani, hiszen a gyónás, tehát a versírás, mint gyónás, a gyónás tulajdonképpen leginkább egy katolikus gyakorlat, de ugyanakkor nagyon fontos, mert olyan értelemben nem katolikus költő, mint például a papi költők, mondjuk Sík Sándor, egy egészen másfajta költő, meg azt is, arra is figyelmeztet, hogy ő nem egyfajta, tehát hogy az ő költészetét, vagy az ő költészete nem egyfajta eszménynek, vagy valamiféle intézményesített hitnek a szolgálatába áll, vagy állítható. Tehát, hogy nagyon is másfajta ez a hit. És mivel Becketről beszéltünk, ez egy nagyon fontos dolog, hogy az ő attitűdje tulajdonképpen, Becket összes szereplője bohóc. És a bohóc az, ami igazából még a nagy világirodalom nagy drámáiban, a shakespeare-i bohócok is, ők a tanúságtevők. Ők azok, akik ezt a fajta mozdulatlan elkötelezettséget valósítják meg a drámairodalomban és a színpadon. Hát a Század életérzéseiről pedig éppen Pilinszky mondja azt, hogy sokáig azt hittük, hogy Thomas Mann beszél a Századról, és kiderült, hogy Kafka. Ez sok mindent elmond, hogy kiderült, hogy Kafka ugye ugyanúgy, ahogy Becket vagy Ionesco is, jóval meghaladták korukat, és előre vetítették azt az életérzést, ami leginkább a szorongás, az elidegenet és a kiszolgáltatottság, a magány, ami a 20. századra nagyon is jellemző, mint ahogy Becket és Ionesco a világnak ezt a fajta abszurditását, ami tulajdonképpen egy a nyelv jelentéseinek kiüresedése, a jelentéstől való kiüresedése, amiről Pilinszky is beszél. Az emberi tartalmaktól, tulajdonképpen az emberi cselekedetek, beszéd és gondolkodás teljes lebomlása, automatizálódása, stb. Ezt ha ma olvassuk Ionescót vagy Beckettet, akkor lehet, hogy kisrealista lírának tűnik. És jobban megértjük, tehát ezért szólhat nagyobb tömegekhez is. Hallgassuk meg Pilinszky János Intruitus című versét Bács Miklós előadásában. Kinyitja meg a betett könyvet. Kiszegi meg a töretlen időt. Lapozza fel hajnaltól hajnalig emelve és ledöntve lapjait. Az ismeretlen tűzvészébe nyúlni kimerészel közülünk. S kimerészel a csukott könyv leveles sűrűjében, kimer kutatni, s hogy mer puszta kézzel, és ki nem fél közülünk. Ki ne félne, midőn szemét az Isten is lehunja. És leborulnak minden angyalok, és elsötétül minden kreatúra. A bárány az, ki nem fél közülünk. Egyedül ő a bárány, kit megöltek. Végig kocog az üveg tengeren, és trónra száll. És megnyitja a könyvet. Ez ugye húsvét ünnepén nyilván fontos az, hogy mindenből, amit Pilinszky ránk hagyott, mi az, amiből meg tudunk erősödni, vagy mi az,
mi az, amire gondolnunk kell, vagy gondolnunk lehet ebben az időszakban? Mit tud adni ő nekünk ezen az életművön keresztül? Én az előbb olvastam ezt a mondatot, hogy a bűn az egy nagy esély is. Miért? Hogyha van bűntudat. És hogyha a bűntudat irányába dolgozunk, tehát hogyha valóban megbánjuk a bűneinket, akkor remélhetjük a megbocsátást, a feloldozást, és akkor ilyen értelemben közelebb kerülhetünk Istenhez. Persze sok mindenről lehetne még itt beszélni, mert Pilinszky nagy híve volt például, az nagyon-nagyon fontos pillanat volt az életében, nem csak ezek a korai színdarab próbálkozások, hanem a Bob Wilson, Robert Wilson színháza, ennek ugye az eredménye a Beszélgetések Sheryl Sutton-nal, aki főszereplője volt a Süket pillantása című 7,5 órás előadásának, amelyben pontosan ezt a lassúságot, ezt a kimerevített pillanatokat, hiszen Pilinszky azt mondja, hogy a történelemből is ki kell merevíteni ezeket a pillanatokat, hogy jobban, és változtatni a látószögünket azért, hogy jobban megértsük, és hogy ne felejtsük el, van az a vers, nem tudom idézni teljesen, amikor a mindenségből ezt az egy helyet, ahová estél, ott maradsz, de ezt azután megszerezted, és a végén azt mondja, hogy némán is reánk vallasz. Az áldozatokról van szó, ugye? Tehát itt igazából azt hiszem, hogy feltámadás ünnepvárásakor talán illdomos lenne éppen a harmadnapon című versét idézni, noha Andrással teljesen egyetértek, hogy Pilinszkyt kell hallgatni, meg is lehet találni talán a YouTube-on egy nagyon szép interjúját, ami több mint egy órás, ahol több verset is elmond, vagy felolvas, és vallomás is egyben a költészetről, hitről, mindenről. De azért röviden, gyorsan idézném ezt a 8 sort, ami úgy kezdődik, és ebből világossá válik, hogy az egész emberi történelmet szenvedés történetként fogja fel, és bizony az egész Auschwitz történetet is passióként. Mert fölzúgnak a hamuszín egek, hajnal fele a Ravensbrücki fák, és megérzik a fényt a gyökerek, és szél támad, és fölzeng a világ. Mert megölhették hitvány zsoldosok, és megszűnhetett dobogni szíve, harmadnapra legyőzte a halált. Et resurrexit tertia die. Nagyon fontos a kérdése, hiszen húsvét nagy hetében vagyunk. Azt hiszem, akkor járunk a legjobban, ha mondjuk naponta elolvasunk egy Pilinszky verset, és megpróbálunk együtt élni vele. Mert Pilinszky is az a szerző, akinek a könyveit nem lehet kiolvasni, csak együtt élni lehet. És ezt azért is mondom bátorítólag, mert a nagy úgynevezett sátoros ünnepek idején én mindig megszabok magamnak egy lelki gyakorlatot. Ebben az évben nem Pilinszky, de volt Pilinszky is, ebben az évben Krisztus 7 kiáltása a kereszten, a napi foglalatosságom és lelki gyakorlatom. Minden napra van egy fölhangzó kiáltás, és ez a kiáltás azért is nagyon fontos, mert ugye a Krisztus első kiáltása után mindjárt jött a gonosztevőnek a kiáltása. Tehát ha valaki kiált, és az egész életével kiált, az másokat is bátorít arra, hogy kiáltsanak, mert ebből csak jó lehet kijönni. Önmagunk bevallásából csak jó lehet kijönni. Pilinszky a szenvedés teológiája talaján állt,
és ő egy pontba rögzítette a történelmet, ez a keresztnek a metszéspontja. Ő ezt a mélypont ünnepélyének nevezi. Bevallottam a naplementét Svájcban, ugye? Tehát ő számára a gyónás nyelve nagyon közel van a lelkéhez, de ő a nyilvános gyónást gyakorolja. Egy költő mindig is a nyilvános gyónást gyakorolja, egy író vagy alkotóember, művészember nyilvánosan meggyónja önmagát. Az, amire még viszont feltétlenül figyelmeztett bennünket Bilinszky Jánosnak a költészete, az pedig az, hogy nem szabad megragadnunk a szenvedésnél, és nem szabad mitizálnunk a szegénységet. Ez az ő szemlélete a szenvedés teológiájából fakad, és az a kortárs költő, aki sajnos már nagyon, nagyon fiatalon, de eltávozott közülünk, Borbély Szilárdról van szó. Ő azt írja a Pilinszkyről, hogy azáltal, hogy a szenvedés teológiájának a talaján állt, nem szemléli az odavezető utat. Pedig nagyon fontos az odavezető út is. És nagyon felelősen föl kell tennünk azt a kérdést, hogy mi vezetett oda ehhez a szenvedéshez, és akkor önmagunkat tettesekként fogjuk fölismerni. És ez egy színházi esemény is, ugye a nagy színházban a néző önmagát tettesként ismeri fel, a nagy tragédiákban, a Shakespeare nagy darabjaiban, soha nem az őkről beszél a nagy színház, mindig a miről beszél. Mert hiszen egy közös térben vagyunk, senki más nincsen, csak akik ott vagyunk. Pilinszkynek egyébként a dolgozó szobájában fényképek is mutatják ezt és bizonyítják ezt, egyébként a Gábor által emlegetett egészen szép, finom, fekete-fehér dokumentumfilm is. A Hűség labirintusa című tüneményesen szép, önmagában is egyébként egy lelki gyakorlat azt a filmet megnézni. Az a film is bizonyítja, hogy egy, a magyar holokausznak az emblematikus képe mindig ott volt Pilinszky előtt, ez pedig az gázkamra felé menő idős asszony, és mögötte az őt követő botorkáló kisgyerek. Ez egy kibírhatatlan erősségű fotója annak a kornak, és egy tanúsága annak, hogy mi is történik tulajdonképpen. Mi az a halálnak ez az anonimitása, ami szétrágja egyébként a lelkünket. Minden anonim halál szétrágja a lelkünket. Ez a görög tragédiának ugye az üzenete, hogy így mondjam, felénk. Mindig meg kell neveznünk a halált és a halálnak az okát. Mindig meg kell neveznünk, erre a pontosságra kell törekednünk. Borbély Szilárd azt mondja, hogy sajnos Pilinszky csak a szenvedés teológiája talaján állt, ezért hajlamos arra, hogy megrekedjen a tetanusznál, hogy ne lépjen túl a tetanuszon. Ha a szövetség teológiájában is gondolkodott volna, akkor az Ó és Új Szövetséget egyetlen egy kinyilatkoztatás részeként szemléli, meg vagyunk győződve egyébként, hogy ő ezt úgy szemlélte, nem választja le a kettőt, csak ennek nincsen jele sehol sem az írásában. És Húsvét nagy hetében nagyon fontos arra gondolnunk, hogy egy történetnek vagyunk a részei. És ez a történet egy fogság történet, egy vándorlás történet és egy megváltás történet.
Hát erősítsenek bennünket akkor ezek a szavak, mert hogy önmagában felér egy tanúságtétellel, szerintem ez a beszélgetés is. Köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívást, hogy tudtunk beszélgetni Pilinszky Jánosról, és áldott ünnepet kívánok önöknek, Pilinszkyvel. Áldott ünnepeket. Köszönjük szépen, és szép feltámadás ünnepet kívánok én is.